ne nézd meg újabb része. És még megint ketten vagyunk, és ismét itt van Laci. Sziasztok! És most a tejszínhab kihívás is a citromlé kihívás. Most ez ilyen pótló. Nem, más citromlé szó szerint. Csináljuk a tejszínhabot. Igen, elmondanám a lényegét. Nem, eszel. A tejszínhabnak az a lényeg, hogy ketten versenyzünk, ketten vagyunk. És egyszerre nem játszunk ilyen, hanem hogy melyikünk eszi meg hamarabb a tejszínhabot. A végén még megpróbáljuk bajtot csinálni. Jó. Rakunk majd bele valami. 3, Csükröt, de majd 3, 2, 1. Nem látszó. De nem már! Nem ez a bébét! Borzasztó ez az Ádám. Meg óráról. De gyere már vissza! Épp hogy van. Az volt az enyém. Nem igaz. Halló? Nem. De! Nem. Na! Jó, 1-0. Következő kihívásunk a citrom. Várjál! És itt van. Várjál! Citromlé! Hallod? Citrom! De nem már, ne padolod! Neked van, az és akkor mi van? Járó. Citromlé! Hagyj bontsam már ki! A fogad töltője. Citromlének is ugyanaz a menete, mint az egyáltalán. Melyik hiszik belőle hamarabb többet. Hát, nézzétek az arcokat. 3, 2, 1. 1. Menj! Imádom. Nem sem vagyok. Na. Ah! Gyártál. Miért? Ide van? Így. Muti. Lett jó a vége. Ugyanannyi, mint nekem. Most egy kuka. Na, akkor nézzéd, egy csak. Nem már! De rossz. Na. Akkor ennyi lett volna már, ugye? Igen. Mind a két én nyertem. Nem, az a másik. Csasz! Csasz! De nem ér. De. Tudod, hogy én nyertem mind a kettőnél.
Töltünk egymásra. Jó, nem! A fára. Nem, töltünk vacsot. A fára. Nincsen pénz. Nincsen pénz. Csinált egy rogyát, mint... Várjál. Na, ez lennék én. De nem áll, már csúszik a... És így egyébként inkább főhúztál. Ennyire nem fogom többet. Úgy de csúszik. Na, akkor... Nézzétek csak! Baszd meg! Szerinted nem te. Na, köszönjük a figyelmet. Sziasztok!